akkor ismét újhajnal hasadt, 9 óra 20 perc van, indulunk a reptérre, ezúttal Don Muang, ahol még sosem jártam. Egyszerűség kedvéért ma reggel nem tömegközlekedünk, hanem taxit választunk, és hát délben megy a gépünk. Eltelt tehát a bangkoki hétvége, ami az isztambuli kényszerpihenő miatt amúgy is rövidebbre sikerült, mint terveztük. Elindultunk tehát egy félbemaradt magasvasút építkezés lassan 10 éve Ebek 36-ján lévő maradványai mellett elhaladva, következő úti célunk Kambodzsa felé. A legolcsóbban és legegyszerűbben egy AirAsia fapadossal lehet eljutni Siem Reapba, azaz Angkorba, úgyhogy mi is ezt a megoldást választottuk, ezért indultunk el ma reggel a Don Muang reptér felé. Bangkoknak ugyanis 2 reptere van, a Suvarnabhumi, ahova mi Isztambulból érkeztünk, illetve a Don Muang. Ez a régebbi reptér, és hiába építették pár éve újjá, a nyomába se érhet a másiknak. Ez szolgálja ki a fapados légitársaságokat. Innen, de csak is miután alaposan megigazgattam magamon a ruhát, 1 óráig tartó repülőúttal jutottunk a mindössze 389 kilométerre lévő Siem Reapba. Kambodzsa, Khmerül Kampuchea, egy Magyarországnál csaknem 2-szer nagyobb ország, amelynek a neve egy mimóza-féle fa indonéz nevéből keletkezett. Ellentétben Thaifölddel, amelynek egyetlen országként egész Ázsiában sikerült megőriznie a függetlenségét a gyarmati időszakban, Kambodzsa francia gyarmat volt. 1953-ban nyerte el a függetlenségét. A vietnámi háború alatti amerikai dél-vietnámi megszállását 20 évig tartó polgárháborús időszak követte, de ez még mind semmi, mert ekkor jött a legdurvább. A világtörténelem egyik legszörnyűbb rémuralma, a Pol Pot rendszer az 1970-es években, amikor én már javában éltem. Ekkor a legszolidabb becslések szerint is több millió embert, az akkori 8 milliós lakosság 1/3-át kiirtották. Ez nagyon meglátszik az országon. A traumát lassan kiheverik, de ami itt van, az az igazi Dél-Kelet-Ázsia. Thaiföld már egy modern ország, amikor viszont onnan Kambodzsába érünk, világot is váltunk. Ez még itt harmadik világ a javából. Egész nyaralásunk egyik legjobb hotelje várt minket Siem Reapban, benne egy aprócska krokodillal, aki egyébként szerintem jobban megijedhetett tőlem, mint én tőle. A hatalmas erkélyünket birtokba véve, a megérkezés örömére az ilyenkor hagyományos pohárka viszki most sem maradhatott el természetesen. Ez wäre das ein Palast. Ja, also ich werde jetzt ein bisschen auspacken, schnell, Und dann gleich dann mal rein. gleich in den Pool.